Az X-Factor Safety Proi mindannyiunk előtt kitárják most ablakaikat. A srácok nem csak a fa díszítésben, hagymaszeletelésben, halsütésben vették kezükbe az irányítást, még meglepetéssel is készültek. Sziasztok, mi vagyunk a By The Way zenekar. Kellemes karácsonyi ünnepeket. És szeretetben és sikerekben gazdag új évet kívánunk A kedves Fókusz nézőinek. Tél volt, hó esett és jöttek az ünnepek. Szól az örökérvényű piramisláger, ám a fehér karácsony idén elmaradt. Az ajándékok viszont rendre megérkeztek, és sztárjaink a Fókusz kedvéért vállalkoztak arra, hogy szenteste is bekapcsolják kamerájukat, és beavassanak minket karácsonyi titkaikba. Hey! És sikerekben gazdag, boldog új évet mindenkinek, és jövőre új dalokkal és új hírekkel jelentkezem. Sziasztok! Szabó Ádáméknál talán a karácsony az egyetlen olyan alkalom, amikor az egész család együtt lehet. A közös ebéd után a testvérek együtt várják csengőszóra a Jézuskát. Ilyenkor még a harmonika virtuózis kisgyerek módjára izgul. A legemlékezetesebb karácsony az akkor volt, ugye, amikor megkaphattam a harmonikámat, és az már 6 éve ugye velem van. És számomra mindig is szerintem az lesz a legszebb, mert onnan indult igazából minden. A By The Way még az ünnepek alatt is gondolt rajongóira. A fiúk egy különleges karácsonyi ajándékkal készültek, amit 2 fellépés között hoztak össze. Aztán ők is belevetették magukat a karácsonyozásba. Felénekelünk, felstúdiózunk egy olyan dalt, ami nagyon közel áll hozzánk, és hát a verseny egyik mérföldkövének mondhatom, az utolsó, amit párbajnak énekeltünk, ami után aztán ki is estünk, de igazából a legjobb dal volt szerintem, amit énekelhettünk, és ezt fogjuk most megcsinálni karácsonyra. Shake it baby, shake it baby. Itt vagyunk a konyhában és csináljuk az ebédet, vagyis hát a vacsorát. Nagyon finom, göngyölt pulykám lesz. A kislány most elszalad és feldíszíti a karácsonyfát, és utána minden jó lesz. Boldog karácsony nektek! Sziasztok! Nálam 2 részre szakad a karácsony, mert most mai nap töltöm barátnőmmel, nővéremmel és a barátaimmal együtt a karácsonyt. Ők már is kezdtek főzni, és csináltak nekem finom linzert, és majd 24-én jönnek fel a szüleim, és akkor velük együtt folytatom ezt a kis ünneplést. De a legjobb része mindig a karácsonyfa díszítés, mert amikor együtt vagyunk és zenét hallgatunk, akkor jön meg az igazi karácsonyi hangulat. Uram, áld meg ezt a finom halat! Jó étvágyat! Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Jingle bells ring, jingle bells ring. Perfetto. Az itteni karácsony az igazából a kínai új hold ünnepre hasonlít nagyon, annyi, hogy az nem egy vallásos ünnep, de ugyanúgy ajándékoznak, ugyanúgy megünneplik, azt nem tudom, hogy mikor van és hogy hány havonta vagy hány évente. A lényeg az, hogy én elutazom a családommal, szépen fogjuk a cokmógunkat, és elmegyünk az ünnepekre. Sziasztok! Teljesen máshogy alakult az én karácsonyom, mint ahogy gondoltam. A legaktívabb alkalmi operatőrnek a 4-es fogadból Olivér bizonyult. Ő aztán mindent aprólékosan megörökített. Például barátokkal elmentünk kovácsajázni, ami tök jó volt, meg város nézni. Aztán pedig másnap nevelapámék, a bátyám és nevelapám meglepett, hiszen bátyám hazajött Németországból, és elvittek engem Sárvára wellnessezni. Ahol tök jól éreztük magunkat, csúszdáztunk, meg a kicsit relaxáltunk, játszottunk. Aztán elmentünk kirándulni Szombathelyre, Kőszegre, továbbá megmásztuk a Kálváriai hegyet. Ez volt az eddig legjobb karácsonyom. Csordás Ákosról kiderült, hogy nem csak az éneklésben jeleskedik, hanem remekül is ír. Véget ért az X-faktor, helyette most karácsony van. Angyalsereg énekli mindazt, mi szívünkben van. Mosolyog a világ, ez a legszebb este. Csillagszóró szikrázik az RTL-ben. Kezemben tartok egy finom kalácsot, és boldog karácsonyt kívánok. Most pedig elkezdjük díszíteni közösen a gyerekekkel a fánkat. Olá Gergőnek az egész családa segítségére siet, ha a csillogó díszek felrakásáról van szó. Zenész a karácsonyfa. Náluk idén a piros, az arany és az ezüst a sláger. Most azt tesszük rá?
Ahány ház, annyi szokás, tartja a mondás. De azt talán mindenkiben közös, hogy karácsonykor a felnőttekből is gyerekek lesznek, ha csak néhány órára is. Boldog új évet kívánunk! Jingle bell rock.